Azoknak, akik így csatlakoztak az internetre. Azoknak, akik tudják, mi az a telefonkártya. Azoknak, akiknek ez jelentette a romantikát. Azoknak, akik ezekre pörögték a legnagyobbakat a sulibulikban. És akiknek erre hasadt meg a szíve egy-egy tini románc után. És azoknak, akiknek ugyanúgy kellemetlen volt a Crazy Frog, mint nekem. Megnyitott az Y Klub. Tartsatok velem az Y generációs élményekért. Sziasztok, ez itt az Y Klub, én Pip vagyok, és ma a mindenki által jól ismert legendás játszószőnyeget fogjuk körbeugrálni. Egészen biztos vagyok benne, hogy amint megláttad az epizód bélyekképét, azonnal tudtad, hogy mire is gondolok, ha azt mondom, hogy a játszószőnyeg. Vagy volt neked is, vagy uncsitesódnak, vagy szomszédnak, vagy osztálytársnak, vagy az oviban, vagy csak láttad valahol, és esetleg vágytál is rá. Aki esetleg mégsem tudja mi ez, elmesélem kb. Miről is van szó. Ez egy gyerekek számára készült, színes, várost ábrázoló, strapabíró játékszőnyeg, amit egyetlen matchbox-szal fel tudtál fedezni. Jellegzetes zöld-szürke színnel operált, és gyártótól függően park, folyó, kórház, tűzoltóság, hotel, hatalmas, emeletes irodaépület, kisbolt, kisrepülőcsarnok, szerelőműhely, benzinkút, rendőrség, körforgalom, kisnyaraló, nagynyaraló, űrkiállítás, mozi, vidámpark, virágárus, iskolabank, piac, és persze végtelen kacskaringós út volt rajta. Gyakorlatilag minden, ami egy gyerek ebéd utáni hatalmas kalandjához szükséges egy marék kisautó és egyéb jármű kíséretével. Viszont hiába a nagy népszerűség és kulcsstátusz, senki sem tudja pontosan, ki találta ki ezt a dizájnt, vagy az egész terméket. Nincs egy név, nincs egy konkrét gyártó, akihez köthetnénk a klasszikus verziót, ez a dizájn egyszerűen csak megjelent. A 80-as és 90-es években pedig már mindenhol ott is volt. Azért egy kicsi háttértörténetet sikerült összeszedni hozzá, mert az alapjai azért gyaníthatóak és felfedezhetőek. Már az 1950-es évekből kerültek elő nyomok, konkrétan az 1951 novemberi Ladies Home Journal bemutat egy matracot, amin egy út és egy sín van, meg valamennyi épület. Ez a milleniálok által ismert szőnyeghez képest sokkal elnagyoltabb volt, valószínűleg az akkori tologatós játékok méretéhez igazítva, tehát nem egy matchboxéhoz például. Az újságcikk karácsonyi ajándékötletként mutatja be a terméket, pontosabban az elkészítéséhez szükséges csomagot, amit a kedves szülő meg tud rendelni, és össze tud fabrikálni a csemetének, hogy a fa alatt már mehessen a nagy játék. Az 1959-es amerikai Schwartz karácsonyi katalógus hasonló vonalon indul el a Kinder City Fantázia néven meghirdetett termékével. Ez egy kiteríthető szőnyeg, városi úthálózattal és üres parkolófestéssel. Viszont ez esetben nincs minden előre megrajzolva rajta, hanem járt hozzá egy rakás kemény fából készült, különböző alakú épület, amiből fel tudtad építeni a saját kis városodat. Az 1960-as, szintén amerikai Children's Rooms and Play Arts kézikönyv bemutatója közelít igazán ahhoz, amit mi ismerünk, mivel itt már tényleg csak egy szőnyegre bízzák a szórakoztatást, segédeszközök nélkül, nyilván az autókat nem számolva. Az ötlet szerint színes anyagokból formára vágott elemekkel díszíthető a szőnyeg, például épülettel, tóval, zöld mezővel, az utat és a síneket pedig varrógéppel ajánlják létrehozni. Tehát ez teljesen kézzel készített, otthon elkészítendő dolog. A könyvben szerepeltetett mintaképen tűzoltóság, piac, benzinkút, iskola, repülőtér van szerepeltetve, de még nem a tipikus formában. Tehát még egyszer azt vegyük figyelembe, hogy ezek a könyvek arra szolgáltak, hogy a szülőknek utat mutasson, miket lehetne csinálni a csemetének. Tehát ezek a játékok otthon kézzel készülnének, nyilván nem várható el, hogy egy 6 kútoszlopos benzinkutat várjon az anyuka vagy az óvónéni. Tehát ezek a maguk kis amatőr módjukon saját gyerkőcnek készített kézműves termékek. Az elkövetkezendő másfél évtizedet ezeknek az iterációival húzta ki a gyereksereg, majd a 80-as években elindult a tömeggyártása a szőnyegnek, de senki sem tud konkrétumot. Az biztos, hogy először Európában kerültek polcokra ezek az olcsón gyártható,
Fix méretű, nyomott mintás, műszálas trapa verziók, gyanúsan német, olasz vagy skandináv felmenőkkel. Ha kiindulunk abból, hogy a korábban emlegetett amerikai Schwarz katalógusban van először írásos nyoma, ami bár amerikai cég, de a német Frederick August Otto Schwarz alapította, nem lehetetlen, hogy a német piac 20-30 évvel később újrahasznosította a saját ötletét. Én egyébként simán el tudom képzelni az 1982-es 1500 oldalas Quelle katalógus gyerekeknek szóló részénél rendelhetőben a terméket. De természetesen most csak spekulálok. Ami viszont biztos, hogy zseniális találmány. Volt belőle többféle változat már a 90-es években is. Volt olyan, ami szerintem inkább a standard volt, amiben a zöld és a szürke szín dominált, valahogy nem volt olyan túlságosan vibráló semmi más szín. Ebből készült olyan, amiben megcsúszott gyártásnál a szaturáció és vagy túl sötét, vagy pedig túl világos lett. Hát a tömeggyártás csodája, ugye. Én emlékszem, hogy az egyik spanomnál volt egy ilyen, ami túl sötétre lett gyártva, és nehezen elhatárolható volt rajta így minden alakzat, tehát mondjuk ki, selejt volt. Viszont tisztán emlékszem egy olyan változatra is, ami kifejezetten színparádés volt, nagy, kék alapon fehér P betűs rendőrséggel, szintén nagy, piros alapon fehér H betűs kórházzal, helikopter leszállóval, pirosas rózsaszínes többszintes nyaralóépülettel, ha jól emlékszem a bal alsó sarokban, tömegbalesetekre kitalált körforgalommal, pontosan ahogy az egy gyerek által elvárt volt a 90-es években, ahogy láttam a rendőrautókon itthon, a medikopterben meg a többiben. De készült belőle Hot Wheels-es verzió is, vagy más-más lokalizációra fordított szövegezésű is. De egy közös volt, olyan pálya került a kezünk alá, ahol végtelen mennyiségű történet tudott kialakulni, hatalmas üldözési jelenetek, ahogy a tévében láttuk, esetlegesen építőkockákkal tuningolt ugratókkal, hogy a merészebb Jackie Chan filmeket is tudjuk hozni. Vagy az éppen csúcson lévő vészhelyzet mintájára igyekeztünk beérni a balesetes sérülttel a kórházunkba, hogy intubálhassunk, mint Green vagy akár Carter doki. Csodálatos volt. Nekem személy szerint egyébként nem volt ilyenem, viszont egy szomszéd kispajtásnak volt, és a 90-es évek végén azon toltuk a Cobra 11-ezést például. De vajon miben rejlik a sikere és a népszerűsége? Egyrészt abban, mert egyszerre játéktér és díszlet is. Olyan, mint egy interaktív társas játéktábla, ahol te vagy a szabályok hozója, a szereplő is, a résztvevő is, minden. A szőnyeg segít a gyerekeknek megtanulni az irányokat, az utakat, sőt, sokaknál a város működéséről is egyfajta alapvető ismeretet nyújtott. Meseszerű volt, de mégis a realitás egy szintjén maradt. Sokan felnőve is emlékeznek a saját kórházukra, ahol mindig ott parkolt a mentő, a körforgalomra, ahol baleseteket rendeztünk, kertvárosi házra, ahová mindig valakit beköltöztettünk, esetleg ott voltak a bulik. A város mindenkié volt, mégis mindenki másképp használta. Másrészt azért is sikeres még mindig, mert rengeteg pozitív hatás van a gyerekek fejlődésére. A szőnyeg térképszerű felépítése segíti a gyerekeket abban, hogy megértsék a térbeli viszonyokat. Például a jobbra fordul, a kórház mögött van a benzinkút, stb. Közben fejleszti a vizuális észlelést, az irányérzéket és a topográfiai memóriát is például. Az apró mozdulatok, amikor egy autót pontosan az úton kell vezetni, vagy a sávodban, fejlesztik az ujjak és a kéz finom mozgásait, a finom motorikát, ami később fontos például az írástanulásnál. A gyerekek nem csak autókat vezetnek, hanem történeteket alkotnak. Baleset, mentő, rendőrség, szülinapi partia, kertvárosi házban, stb. Ezek fejlesztik a képzelőerőt és a narratív gondolkodást is. A közös játékok során, például testvérekkel, cimborákkal, óvodai csoportokban fejlődik az együttműködés, szereposztás és az alapszabályok követése. Hogy te vagy a rendőr, én a tűzoltó, tudod, hogy kinek mi a feladata, kinek mik a határai. Az ilyen interakcióknak köszönhetően fejlődik a szociális készség is. A szőnyeg indirekt módon tanítja meg a gyerekeknek, hogyan néz ki egy város, milyen intézmények vannak benne, hogyan működik az alapvető közlekedés, szülővel vagy felnőttel kombinálva még alapvető közlekedési szabályokat is meg lehet értetni a gyerkőccel.
Tehát nem csak egy szőnyeg és nem csak egy játék, hanem értékes része lehet a gyerkőcök fejlődésének. Szerencsére a szőnyeg töretlen népszerűségnek örvend, a mai napig is kapni belőle többféle változatot is, többféle méretben, úgyhogy a mai kor gyermekei sem maradnak ki az élményekből, amikben nekünk volt részünk. Az élményekből, amiket egy gyerektérkép adott, ami mindenki egyszer már biztosan végighajtott, ha nem is ugyanazzal az autóval, de ugyanazzal a lelkesedéssel. És bár ma már talán nem térünk vissza rá fizikailag, fejben mindig ott lehetünk. Ahol a kórház mellett mindig ott parkolt a piros-fehér autó, ahol a benzinkút mögött volt egy búvóhely, a város, ahol felnőttünk, még ha soha nem is létezett igazán. Köszönöm, hogy meghallgattátok az epizódot, ha tetszett, akkor iratkozzatok föl, léci, lájkoljatok, kövessetek be, hallgassatok a kedvenc podcast lejátszatokba, és ajánljátok a barátoknak, osszátok meg az Y klubot. Köszönöm még egyszer, legyetek nosztalgikusak, sziasztok!